Köszöntünk szeretettel itt az Olajozottan nevű podcastunk újabb kiadásában. A Rácz Zoltán, a 77 Lubricants romániai képviselője, valamint jó magam, Fitz Antal egy Sziasztok. Újabb témával köszöntünk. És akkor a héten én választottam a témát, és a téma az nem más, mint a mohóság. Na tessék. Na tessék. Igen, valamiért előjött a múltkori beszélgetésünkkor ez a gondolat, mert jó, évről évre, az év közepén kb. Ugye megjelenik az a hír, hogy lelakjuk a Földet mindenféle szempontból, de én nem csak ilyen szempontból látom veszélyesnek a dolgot, hanem elsősorban úgy a szervezetek, úgymond mikroszinten is, tehát a szervezetek, emberek, és hát ugye miért ne a gépek szintjén is. Na, Zoltán, fogjunk bele, és hát én most nem azt kérdezem meg, hogy szerinted mi a mohóság, de akár azt is kérdezhetném. Milyen gondolattal kezdjük? Hát szervezeti szinten, makroszinten, tehát mindig a lélekben dől el ez. Egyszerű emberke a mohóságában megéli a pillanatot. Nem föltétlenül egy állandó jellemvonása az embernek, néha bizonyos helyzetekben mohó lehet az ember. Hát csak gondoljunk arra, hogy ő egy nagyon visszafogott ember, de valami jól esik egy finom ebédnél, és mohón bezabál még egy adagot. Utána megbánja, vagy megbánhatja. Viszont mi most nem erről a mohóságról fogunk beszélni, hanem a vállalati szinten, vagy a szélesebb körben a társadalomban megjelenő mohóságról. Feltételezem. Nagyon tetszett ez a bevezető, mert igazából tényleg ennyire egyszerű, és ugye jó, hogy hangsúlyoztad ezt, hogy nem állandó ez az életünkben, hanem ugye alkalmanként essünk ki, úgymond, ha mondhatom így, az egyensúlyból, és akkor toljuk a dolgokat, lásd egy ebédnél, lásd egy vásárlásnál, lásd egy, mit tudom én, milyen jelenségnél. Én ugye a mohóságot azért mégis igen, társadalmi szinten tárgyalnám, mert ha így néznénk, akkor úgymond, tehát ha mikroszinten néznénk, akkor lehet nem lenne annyira elkeserítő. Viszont makroszinten azt látjuk, hogy egy normává vált az, hogy hát fogyasszunk. Igen, és minél többet, mert hogy erre megy ki a játék. Fogyasztó társadalomnak a lényege a mértéktelen fogyasztása. Lényegében az a mohóság, nem? Tehát a mértékletességnek a hiánya. Pontosan. Na most ugye elemezhetnénk, mert most például, hogyha a fogyasztói társadalmat, hogyha vesszük, akkor nekem valamikor pár évvel ezelőtt találkoztam ezzel a gondolattal, hogy ugye a fogyasztói társadalom pontosan az emberek boldogtalanságára épít. Mert az ember, amikor boldogtalan, Igen. akkor kompenzál. Tehát akkor valamivel próbálja helyettesíteni azt a belső űrt, hogyha ezt lehet ugye boldogságnak nevezni, a belső teljességet, hogy ugye erre épül rá az egész. Igen. A halhatatlanságot kompenzálja az ember. Hoppá! Vannak filozófiai megfogalmazások a mohósággal kapcsolatban, amely pontosan azt fejti ki, hogy amikor az ember tisztában van a gyarlóságaival, és aztán a végső kifejlett a halandósággal, akkor beleesik abba a csapdába, hogy valamit nagyon fölhalmozni, valamit, tehát ez nyilván egy feneketlenság, de mégis a mohóságával tereli el a figyelmet a halandóságáról. Ha visszanézünk ugye a történelemben, és tudom, hogy te szeretsz visszanézni a történelemben,
azért ez nem volt mindig így. Nézd, már a görög filozófusok, Arisztotelész, Platon is foglalkozott ezzel a témával. Már ők is elhelyezték az akkori társadalmukban ezt a jelenséget. Amióta ember a világban, ezek az emberi gyarlóságok megvannak, jelentkeznek. A gondolkodó emberek pedig próbálják kezelni, elhelyezni, illetve tanulságokat levonni. Talán Szokratésznak volt az a tulajdonsága, hogy akár most mindig a Szokratész és Arisztotelész mindig vegyítem, hogy ő rendszerint kiment a piacra, és ugye lényegében arra csodálkozott mindig rá, hogy neki mi mindenre nincsen szüksége. Ugye akkor, amikor igen, tehát hogy ez jó, hogy ugye kicsit így helyre ráztál, mert igen, hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy ugye a mohóság az csak most van, hisz ugye tudjuk a római birodalomban is ugye a mindenféle úgymond tobzódásokat, igen, és halmozásokat persze, és ugye utána a középkorban is, meg és az újkorban is persze ezek itt voltak. Igen, a kiváltságos rétegek mindig visszajöttek. Na de most viszont nem az az érzésed, hogy most már nem csak a kiváltságos réteg számára elérhető a mohóság, hanem most már mindenkinek? Igen. Kicsit még filozofáljunk. Karl Marx is azt mondta, hogy a mohóság nyilván egyéni szinten jelenik meg, az egyénben jelenik meg, de ez szélesebb körben a kapitalizmusnak a rákfenéje. Amikor a profitot hajszoljuk, és csak abban mérhető a haszon megszerzésében a kapitalizmus, akkor azt csak mohósággal lehet elérni, mondta Karl Marx, és lerántotta a leplet erről az emberi gyarlóságról. Ő pedig ez ellen küzdött. Úgy gondolta, hogy van egy ideális társadalmi légkör, amelyben a mohóságot le lehet vetkőzni. Amikor mindenkiért. Tudod, amikor közös erővel építjük a jövőt, és aztán kiderült, hogy ez csak utópia. Igen, tehát ugye ez minden, ugye, hogyha ember kezébe kerül, akkor az nem az lesz, aminek eredetileg volt számva, igen. A mohóság olyan szempontból gondolom, hogy szélesebb körben elérhetővé vált, hogy nézd meg, most hogyha a mobiltelefonra nézek, ami ugye mindenki számára elérhetővé lett, és szinte mértéktelenül lehet fogyasztani a híreket, mértéktelenül lehet vadászni a dopamint, mert ugye most már nem csak kenyérrel él az ember, hanem dopaminnal is, és egyéb olyan dolgokkal is, ami valamilyen szinten ugye az önbecsülését megint hamisan vagy valósan, de táplálja. Tehát, és tényleg itt szeretném, hogy egy picit megálljunk, hogy igazából a mohóság hol jelentkezik, mert most kettőt így felsoroltam, ugye, hogy a dopamin, meg te ugye említetted korábban a táplálkozást, meg az anyagiakat, és én a híreket még mellé, hogy még szerinted még hol kéne vigyázzunk arra, hogy a mohóságnak a csábítása ne gyúrjon maga alá, mert hogy ott van ez a veszély. Igen, és észre se vesszük. De én úgy gondolom, nem tudjuk ezt annyira tudatosan kezelni, hogy minden egyes tényállásnál most el fogom dönteni, hogy mohó leszek, vagy mohóságomat ki fogom élni, vagy én úgy gondolom, hogy különféle esetekben, különféle helyzetekben, különféle intenzitással mohó az ember. Most például, és megint rendben rogsz, de örülök, hogy ugye most hirtelen az jutott eszembe, amit mondtál, hogy ugye a koncentrációs táborokból, amikor ugye kijöttek a foglyok, hát ugye mélyen éheztetve voltak, ha lehet így mondani, és nagyon sokan utána abba pusztultak bele, mert mohón nekiestek az ételeknek, és lényegében a szervezetük nem volt felkészülve arra, hogy akkora mennyiségű és bizony nem lehet azt mondani, hogy szó szerint.
mohóak voltak, csak kicsivel tehát nagyobb adagot adagot hoztak ki kaptak. belőlük. Vagy gondolja a hajótörettekre, akik sokáig nem ihattak édesvizet, és végre partra kerülnek, és végre ellátásban részesülnek, akkor épp hogy csak megérintik az ajkukat egy nedves törlővel, egy vízbe mártott textillával. Tehát nem szabad. Aha. Na de ha én azt mondom, hogy most megiszok egy pohár sört, még nem vagyok mohó, de ha megiszok 5-öt, akkor már rám fogható, hogy... Igazából tiszta mércénk nincsenek, viszont tényleg a helyzetek függvényében igen. Azért oda érdemes figyelnünk, és te, amit mondasz, akkor igazából mi valószínű, hogy a helyzetekbe kell figyeljük magunkat, igen. Helyzetekben, mert például belegondolok az, hogy az ünnepek, ugye itt akaratlanul apropó, ugye mondtad az alkoholt is és az ételt is, ugye, hogy az ünnepek az, ahol nálunk ez valamilyen szinten teljesen a tudatosság határán kívül esik. Tehát ez kulturálisan is nálunk, ugye az óriási bevásárlással jár együtt, óriási kajálással, ivással, és aztán óriási, nem tudom, gyógyulással, vagy tehát fetrengéssel. Hát, ha egészséges a májad és a gyomorod, akkor meggyógyulsz. Igen, tehát hogy igen, az, amire tényleg felhívjuk a figyelmeteket, az, hogy mindig ezek a helyzetek, ha lehet így mondani, akkor legyenek egyféle figyelmeztető táblák arra, hogy akkor tényleg mikor tud elszabadulni a pokol, mert akkor, amikor benne vagy, ott már ott szerintem nincs kontroll, így ahogy mondod. Hát az önismereten kezdődik, és múlnak a dolgok. Az ember kell tudja, minden helyzetben fel kell ismerje önmagát, helyzetbe helyezze, és akkor ott már eldől, hogy mi számít mértékletes fogyasztásnak, és aztán mi az, amikor mohó. A köztudott, ugye, hogy stresszes helyzetekben többet teszünk. Igen. Tehát, hogy itt is az önismeret óriási szerepet tud játszani, amit mondasz, hogy akkor, ha észreveszem azt, hogy stresszes helyzetekben, és abból azért van, ugye, tehát nem mintha kötelező lenne, de hogy az emberek többsége úgy dönt, hogy akkor stresszes reakciót ad arra a helyzetre, vele járhat bizonyára a túlzott kajálás. Bizonyára. Nézzük meg egy kicsit a fogyasztói kosárt a Nyugat-Európában, illetve itt Kelet-Európában. Van neked képed erről? Hát a fogyasztói kosár mindenképp magasabb, nagyobb, bőségesebb nyugaton. Viszont, úgyis van méretezve. Igen, és akkor elmondhatjuk róluk, hogy mohóbbak. Nálunk nyilván ez kisebb mértékű, euróban kifejezve a fogyasztói kosár, de amikor zabálunk, nem mi vagyunk egy kicsit mohóbbak? Nem akarjuk behozni, nincs bennünk egy olyan kényszer, hogy nyugatiasok legyünk? Ez egy másik fogyasztókosarunk értéke, mértéke elérje azt, és akkor zabálunk, hogy főzárkozzunk. Most gondolj bele, Zoltán, mert ugye megint azért ugye valamilyen szinten hasonlítottunk ugye a koncentrációs táborok lakóihoz, hogy 89 előtt azért nekünk nem volt hozzáférésünk élelmekhez. Tehát disznót tartottunk, még azok is, akik számolva a kalóriabevitel. A kalória tudományosan meg volt határozva. Tudományosan, igen. Tehát a disznót tartottunk még a tömbházbeliek is, ugye pajtát béreltünk a közeli házakba, valahogy előállítottuk az élelmet, és akkor, amikor 90-ben ugye elszabadult a pokol, és még az első években még nem is annyira, de amikor az Unióba ugye bekerültünk, akkor megjelentek ezek az óriási, hát nevezhetjük templomoknak, az újkor templomainak, mert ugye egy időben a bankok voltak, én most meg azt látom, hogy a bankok kicsit méretben összezsugorodtak, a funkciójuk nem csökkent annál jobban, de megjelentek ezek az óriási csarnokok, amiket érdekes módon nyugaton nem látunk. Tehát a mohóság nekünk olyan szinten is táplálva van, hogy olyan csarnokokba engednek be, megadatott, igen. Hogy ahol bármit meg tudunk venni, nyilván annak függvényében, hogy és ez nagyon nehéz. És mi vagyunk a kis Jánosok.
akik ki akarjuk a földesurat enni a tőtelikes káposztájából, és bizony a harmadik tőtelik megakad a torkunkon, és lefordulunk, és elveszünk ott a Ó, ez igen. Hát az all-inclusive megint nem erre épült rá, ugye ezerrel itt a keleti partokon. De igen, hogy sokat szórakoztam én ezen. Igen. Jöttek a vendégek és bezabáltak, és 2 napig a szállodaszobában rekreáltak, gyógyultak, hogy aztán a harmadik, negyedik nap egy kicsit majd tudjon strandolni, és hát mohóak vagyunk. Igen, tehát a mohóságnak azt hiszem, hogy elmondhatjuk itt, ahogy itt beszélgettünk, hogy meleg ágyat készít elő a fogyasztói társadalom, tehát ha a nagy ugye, kereskedelmi központokra gondolunk, akkor azok tudják a csinyát, a binnyát, hogy vonzzák be az embereket, hogy tegyék lényegében az embereket abba az állapotba, hogy ne realizálják azt, hogy mennyire mohóak. És érdekes módon, amellett, hogy ugye mohók vagyunk, azzal szinte automatikusan együtt jár az, hogy óriásian pazarlunk is. Bizony. Tehát, hogy Románia emellett, hogy ugye tényleg gyönyörűen zárkozik fel a túlsúlyos társadalmak mögé, amellett még óriási is a pazarlás. Mondjuk, hogyha egy Spanyolországhoz vagy egy Németországhoz hasonlítjuk, ahol tényleg talán ők járnak, ez a 2 ország jár élen a pazarlásnak a csökkentésével. Mi fittyet se hányva, se környezetre, se az anyagiainkra, szinte önkívületi állapotban ezeket elműveljük. Igen. Valószínű, hogy ezt a társadalmi lépcsőfokot mi is meg kell éljük. Följebb kell tudatosan lépjünk ezt, mintha ez egy fejlődési követelmény lenne, nem hagyhatjuk ki, úgy látszik. Nyilván tesznek is érte, hogy ne kerüljük ezt meg. Ez egy optimista megvilágítás, én nem vagyok ennyire meggyőződve, hogy mi ezt meg fogjuk lépni. Tehát, hogy ilyen törvényszerű lenne ennek a meglépése. Hát bizony, igen. Nézd, rengeteg betegség a mohóságra vezethető vissza. Tehát ebből majd csak lesz egy ébredés. Előbb-utóbb azért a társadalomnak megvan az a mechanizmusa, hogy ébredéseket, vészcsengőket szólaltasson meg, beszélgetve egymással, csak innen-onnan csak felébredünk egyszer. Most apropó, hogy ezt szóba hoztad megint egy egyértelmű és fájdalmas következménye ugye a mohóságnak, ez pontosan, hogy a mindenféle megbetegedés, hogy olyan betegségek, amelyek évtizedekkel ezelőtt nem voltak. A székelységre. Így van. Most... És te hol látod ezt, hogy ezek a vészcsengők megjelennének, mert azon kívül, hogy igen, sajnáljuk, elsiratjuk, én nem látok egy sem politikai, sem társadalmi, sem gazdasági törekvést arra, hogy emberek álljunk meg, mert túl toltuk, Béláim. Tehát ilyen nem történt még. Nem, valószínűleg nem fogjuk hallani ilyen nagy fórumokon, de az egyéni szintén azért már megjelent. Tehát nézd, egyszerű, mondhatom, bebaszunk, megrészegedünk, és akkor utána veszékelünk egy napot, 2. De ez már, és akkor eldöntjük, mindig megfogadjuk, hogy többet nem iszunk. Jó, hát ez igen. Na, és egyszer csak betartjuk. Majd egyszer eljön az idő, amikor... De mikor? Amikor már valószínű, hogy késő. Hát jó, a mi szempontunkból késő, de itt most társadalmi fejlődésekről beszélünk. A közösségünknek a józanodásáról, illetve a felépüléséről beszélünk. A rosszat vajon már nem ültetjük el, mert ugye kétségtelen, hogy a saját példánkon keresztül ugye nevelünk, és akkor, amikor ugye ezt látják, és legalábbis tényleg én ugye bizonyos falvakban, konkrétan ugye itt a Kászonokra gondolok, ahol ugye a szüleim is éltek és élnek, hogy ott az emberek mintha tanulnának a hibájukból. Igen, úgy tűnik, hogy nem. Lassúak ezek a folyamatok. Lassúak.
Viszont az utak azok nagyjából meg vannak határozva, és van egyfajta józanodás, van egyfajta, nézd, a nutricionisták is komoly programokat tesznek le. Egyre több az őket követő. Nagyon sok ember követi az egészségügyi podcastok. Jó, most például, hogyha a Schwab Richardot ugye hozzuk szóba, nem vagyok az elkötelezett híve, ő is elmondja azt, hogy nemzeti intézkedés szükséges ahhoz, mert egyszerűen a hétköznapi ember nem fogja felismerni annak a szükségességét, hogy neki egészségesebben kéne táplálkozni, többet kéne mozogni, stb. Stb. Elismerem. Na, tessék felülről jövő iránymutatást is adni. Csak az legyen úgy megszerkesztve, hogy az egyszerű ember fogadja el. Nézd, amikor felülről jön valami, már tudjuk, hogy az legtöbbször átverés. És ebből adódóan ugye legtöbbször ellenállás az, ami megjelenik. Még azért se, még azért se alapon, így van. Hát kétségtelen, hogy előttünk van egy olyan feladat, ami igen, 2000 évvel ezelőtt is köztünk volt, hogy a mohóságot valamelyest visszafogjuk. Én egy kicsit még megállnék, nem is annyira az anyagi, meg mondjam azt, hogy táplálkozási mohóságnál, mint a hírek és social media fogyasztásánál. Nagyon jó. Mert ott is szerintem teljesen transzba vagyunk. Igen. Jézus Krisztus azt mondta, hogy nem az a kárt okozó, nem az a bűn, hogy mit veszel a szájadba, hanem hogy mi jön ki belőle. Hát fogyasszuk a híreket. Dömping van. Na, csak a mohóság számlájára írom azt, amikor szócséplésként, vagy kontrollálatlanul csak úgy mindent visszaokádunk. Azt a sok információt, amit meghallgatunk, azt úgy el is mondjuk, visszamondjuk, kérkedünk vele, egymás szavába vágva, egymásra nem figyelve, csak daráljuk azt a szóáradatot, amelynek se eleje, se vége. Igen, ez is lehet a mohóságnak az egyik tünete. Akkor, amikor ugye feltesszük magunkat a social médiára, ugye van, aki naponta 3 fotót, van, aki még többet, akarva, akaratlanul ugye vár egy visszajelzést. Tehát ugye a lájkoknak ugye a dopamin generáló hatását ismerjük, és szörnyű az, hogy ettől még nem lesznek reális kapcsolataik. Tehát itt valahogy az jut eszembe, hogy miközben én mohón, ugye éhezem, szinte ismeretlen embereknek a lájkjait, ami ugye kivált bennem egy dopamin dózist, a reális kapcsolataim azok, amelyek igazi hormonokat szabadítanak fel, igen, többek között ugye van dopamin, oxitocin, stb., de hogy azok valamelyest nem csak hormonokat szabadítanak fel, hanem építkezést is tesznek lehetővé, bizony. Testi, lelki, értelmi építkezést, arra egyre kevésebb igény vagy idő rajzolódik ki nekem. Úgy látszik, hogy ennek még telítődnie kell. Minden folyamatnak van a Gauss-görbe szerint egy felfutási ideje, egy telítődési pontja, aztán majd többé-kevésbé a gyógyulási folyamatok is, a rendeződési folyamatok is elkezdődnek. Na most akarva, akaratlanul, oké, felfut, de szed egy csomó áldozatot. Így van, szed egy csomó áldozatot, sőt, hosszú távon is, mert ezt akartam mondani, hosszú távon is el lehet nyújtani, és a következményei nem maradnak el. Bizony. Következményei nem maradnak el, mert oké, hogy nem kapom meg azt a dopamindózist, amit szeretnék már, és akkor hozzányúlok valamihez, és apropó, ugye itt a sztárokat véletlenül se felejtsük el, ugye a filmszínészeket, rockstárok, stb., akik ugye egy adott pillanatban 70 000 ember előtt
ugye vannak Micsoda energiák. igen, óriási energiák között, és rá egy fél órára vagy egy órára ott van egy üres hotelszobába. Igen. És ezeket megint nem tudják jól kezelni, mert tudjuk nagyon jól, hogy drogok és mindenféle egyéb szerek, vagy eszköznek ledegradált emberek ugye kell ezt valamelyest után pótolják. Igen. Szegény nem is tudja, hogy mohó mennyi energiát tud begyűjteni, vagy kap azokban az órákban, amíg ő színpadon van. És ott van, hogy ezek a példaképek, csak oda akarok kiukadni. Amit ugye te mondasz, hogy ugye most ez a példakép, azt hiszem, hogy 70% a fiataloknak, ugye volt egy ilyen kutatás, igaz, kb. 10-15 évvel ezelőtt, hogy 70% a fiataloknak gazdag akar lenni, fele híres. Na, szívet neki. Igen, ez a szándék a fiatalokban megszületik, aztán ki hogyan dolgozza ezt föl, ki tud majd két lábbal megállni a világban. Ez mindenkinek egyforma esélye van erre. Hogy mondta valaki, hogy az érettségi eredményeitől függetlenül mindenkinek ugyanazok az esélyei maradnak az életben, sikerre vinni az életét, a saját életét. Abszolút. Abszolút. Apropó, most, hogy itt tartunk az érettségénél. Bizony. Még egy gondolat azért csak itt van nálam, apropó, ugye Jézus is volt az előbb a beszélgetésében, én még visszahozom, mert azért van megoldás, ugye úgy gondolom a mohóságra, és azért látunk jó példákat. Tehát ugye Jézus annak idején azt mondta, és javíts ki, hogyha rosszul értelmezem, hogy akinek van 2 ingje, adja oda az egyiket annak, akinek nincs. Igen. Hogy azért nem kell mindenünket odaadjuk, de ha odaadjuk, akkor valamelyest tudjuk ezt a mohóságot enyhíteni. Hát valóban Jézus a mértékletességnek a példaképe is többek között. Ime egy út, a legfontosabb út a mértékletesség irányába. Mit tudnál javasolni a mértékletesség irányába, Zoltán? Hát én ezt már Jézus példáját nem tudom überelni. Ennél jobbat nem is tudom, van értelme, nincs is értelme ezt. Én egy kicsit hozzápiszkálni, és hogyha neked is ilyen gondolatod még, akkor szívesen hallgatom. Ugye nem tudok, megint nem tud nem szembe jönni velem az, hogy ugye itt a helyi vállalkozóink, itt a Romániáról beszélünk, nem feltétlenül itt Székelyföldről, hogy azt látjuk, hogy maga a vállalkozó nagyon sok esetben óriásira gazdagodik, tehát látjuk a látható részét, és valamikor belátunk oda is, ami nem látható, tehát ami úgymond a befektetéseik, stb. És azt látjuk, hogy a munkásaik valamelyest elszegényednek. Tehát, hogy én itt azért, és a vásárlójaik is, tehát ugye az ügyfeleik is, hogy és annak ellenére, hogy ők még vissza is osztanak, úgymond, tehát hogy szponzorizálnak, stb. Tehát adományokat gyűjtenek, lásd Rotary Klub, meg mindenféle ilyen-olyan szervezetekben. Nem lehetne, de ez csak az én kicsi agyacskámban fordul meg, hogy nem lehetne az, hogy kevesebbet szedek össze az emberektől. De igen, lehet. És eszembe jut egy példa, egy csíkszeredai fémmegmunkáló vállalkozó is fiatalember. 3-4-5 munkása volt, és a könyvelési év végén összehívta az alkalmazottait, és bemutatta a papírokat, ennyi a profitot generáltunk, és szétosztotta közöttük, megosztotta velük. Vannak példák. Igen. Tehát ilyen szempontból gondolom, hogy igen, jó lenne, hogyha ilyen irányba is a mohóság, mert az, amit felépítettek a nyugati vállalkozók, ugye spontánul, ha lehet így mondani, de hogy ugye egy normális fejlődés eredményeként évtizedeken keresztül mi ne akarjuk ezt
20 év alatt, 30 év alatt überelni. Úgy, hogy közben egy szegény környezetben szegény munkásokat és szegény ügyfeleket gyűjtöm be a maximális profittal, apropó, ugye, amit te szóba hoztál, azt, ami alapján én fel tudom építeni. Én úgy gondolom, hogy vissza kell térjünk oda, és talán az egyik első gondolat volt, hogy látni a környezetünket mindenféle elemeivel, fogyasztókkal, kollégákkal, természettel, erőforrásokkal, és azokat figyelembe véve próbálni élni. Ez az én záró gondolatom. A te záró gondolatod mi? Olajozzunk egy kicsit a mohóság mottóján. A nyári szabadság kezdete van, ilyenkor mindenki igyekszik olajat cserélni. A megfelelő olajat tessék választani, a megfelelő motorba, megfelelő szakemberrel tessék ezt a műveletet elvégezni. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm, Zoltán. Találkozunk jövő héten. Úgy legyen.